Sziasztok, én Codigenius vagyok, vagy Codikinek, hogy tetszik, és most egy bejelentés videó következik. Méghozzá azt, hogy megnyílt a Vampirudi cím channel, aminek a lapját a leírásban található linken találhatjátok meg. Hát nem is tudom, mit mondjak róla. Ide fogom feltölteni a paródiákat, most már nem az én channelemre. A csapatba lehet jelentkezni. A feltételek azok, hogy tudjon az illető parodizálni, legyen legalább egy paródiája a channelem. A jelentkezés módja úgy zajlik, hogy vagy ide a Codigenius csatornára, vagy a Vampirudi címnek a privát üzenetére ír egy levelet, hogy hány éves, meg hogy milyen tapasztalatai vannak, milyen programot használ, meg ilyesmi. Majd, hogyha nincs benne valami jelentkezésről, akkor majd én kérdezni fogok vissza. Na szóval ez alapján fogom eldönteni, hogy ki jöhet a csapatban, de azért várom az embereket. Úgy elképzelésem szerint úgy, nem tudom is, nem akarom sok emberre megosztani a csatornámat, olyan maximum 5-en bőven elég lennénk, szerintem. De azért ennyit szerettem volna így nagy vonalakban mondani. Hogyha szeretnétek látni a paródiáimat, és hát ugye majd a csapat paródiáit, akkor iratkozzatok fel a csatornára egyelőre. Most ott is lesz majd egy bejelentés videó, és majd töltök is fel egy paródia első részét, de majd ezt ott meg fogjátok találni. Rendben, hát köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. www.youtube.com/user/Vampirudi cím. Iratkozzatok fel, és köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Csá!